Tisztelettel köszöntöm a hallgatóságot, én Tóth Noémi vagyok. A következő percekben az egyedülálló nők sokszínűségének vizsgálata kvalitatív és kvantitatív módszerekkel című dolgozaton mutatom be, amely dr. Hargitai Rita témavezetésével és az új Nemzeti Kiválósági Program pályázati támogatásával készült el. A címben is feltűnő sokszínűség már az egyedülálló vagy szingli fogalom meghatározásakor is fontos szerepet kap, kit tekintünk szinglinek, kit sorolunk a vizsgálati csoportba. Jogi értelemben a házasságkötés, társadalmi szempontból a romantikus párkapcsolatok hiánya a döntő, míg a statisztikák alapját az egyszemélyes háztartások adják. Lássunk egy ilyen statisztikát. A jelenség kétségtelenül egyre nagyobb arányban van jelen a nyugati társadalmakban. A Diana magyar adatok láthatóak 1970-től egészen 2016-ig a Központi Statisztikai Hivatal adatai alapján. Az egyedülálló női létformát a tudomány világában is egyre nagyobb érdeklődés övezi, a különböző szakirodalmak azonban igen ellentmondásos megközelítéseket alkalmaznak. A bizonytalanság, a magány, az izoláció vagy a stigmatizáció mellett stabil identitás vagy az individualizáció jelképeként is megjelenítik, hogy mi lehet az ellentmondás forrása, és hogy megragadható-e valamely pszichológiai konstruktum segítségével ez az ellentmondás, arra keressük most a választ. A szingliket vizsgáló személyiséglélektani kutatások gyakran a kötődés konstruktumával magyarázzák a fenti sokszínűséget. Egy-egy kötődési típushoz eltérő érzelemszabályozási stratégiák és védekezési stílus tartoznak. Míg a biztonságos kötődéshez rugalmasabb, érettebb elhárító mechanizmusokat kapcsolnak, addig a bizonytalan kötődési stílusokhoz diszfunkcionális stratégiákat. A bizonytalanon belül pedig a szorongó típusban a középpontban az elutasítástól való félelem és a kapcsolódás vágya áll, a kötődési rendszer hiperaktiváció nyomán a figyelmet az érzelmi élmények fenyegető elemei vonzzák, és hajlanak azok fenntartására vagy eltúlzására. Addig az elkerülő típusba tartozó egyének az intimitás elkerülésével és függetlenségükkel minimalizálják a sebezhetőségüket, és tartják deaktivált állapotban a kötődési rendszerüket. És az előbb említett kognitív, affektív és viselkedéses jellemzők okán a korábbi kutatások azt feltételezték, hogy az egyedülállók között magasabb lesz a bizonytalanul kötődők aránya, és így egészen egyszerűen összehasonlították őket a párkapcsolatban élőkkel. Az eredmények azonban ellentmondásosak voltak. Az új megközelítések sokkal inkább a heterogenitást hangsúlyozzák, és az egyedülállókon belül hoznának létre csoportokat, hogy megragadható legyen a populáció diverzitása. Azonban ez egyelőre csak elméleti megközelítés, empirikus adatokra alapozó csoportosító kutatás még nem született. Éppen ezért jelen kutatás egyik újszerűsége és célja csoportok létrehozása a kötődési típusok mentén, ennek szempontja pedig a kapcsolatra vágyakozás vagy nem vágyakozás. A másik újszerűség, hogy a mélyebb összefüggések feltárása érdekében a kötődés mentén beemeljük az elhárító mechanizmusok vizsgálatát is, és az eredmények megbízhatósága érdekében pedig ötvözzük a kvalitatív és a kvantitatív módszerek előnyeit. Lássuk a hipotéziseket. A kapcsolatra vágyók és nem vágyók között különbséget várunk a kötődési stílusban. A vágyakozók inkább szorongó, a nem vágyakozók pedig elkerülő kötődésűek lesznek. A jólét dimenziójában a vágyakozók kevésbé lesznek elégedettek, mint a nem vágyakozók, az elhárító mechanizmusok érettségében, mégpedig úgy, hogy a bizonytalan kötődési stílusokhoz éretlenebb mechanizmusok tartoznak, és a TAT történetekben megjelenő szükségletekben és környezeti hatásokban várunk különbséget. A kutatás módszertanában a kvalitatív és a kvantitatív módszert integráltuk. A minta tekintetében ez azt jelenti, hogy a kvalitatív részben az online térben kérdőíves módszerrel dolgoztunk, kényelmi mintavétellel, hólabda módszerrel kiegészítve. A kutatásba a 30. életévüket betöltött egyedülálló nők kerülhettek be. 306 fő adatát értelmeztük, akik közül 213-an vágynak, és 93-an nem vágynak párkapcsolatra, az életkoruk átlaga 38,5 év. A kutatás kvantitatív részében a tematikus appercepciós tesztet vettük föl 16 fővel, akik közül 10 vágynak, és 6-an nem vágynak párkapcsolatra. Az életkoruk átlaga 35 év, nagyon hasonlóak ezek az átlagok. Kibontva a kvalitatív rész eszközeit, 4 kérdőívet használtunk.
A kötődés mérésére a kötődési stílus kérdőívet, illetve a közvetlen kapcsolatok élményei kérdőívet használtuk, az elhárító mechanizmusokhoz a védekezési stílus kérdőívet, a jólét dimenzióját pedig az élettel való elégedettség skálával mértük. A Cronbach alfa minden esetben meghaladta a 0,6-os értéket. A kvantitatív részben a tematikus appercepciós tesztet használtuk, a vizsgálatban a részvétel választható volt, az online kérdőcsomag végén e-mail címük megadásával jelentkezhettek a résztvevők. A vizsgálat bizalmas adatkezeléssel, etikai engedéllyel és a megfelelő beleegyező nyilatkozatok aláírásával folyt. Mivel projektív eljárásról van szó, a helyszín és a körülmények tekintetében törekedtünk a standardizálásra. 9 képet választottunk ki felszólító jellegük alapján, amelyet a Murray-féle szempontok szerint jelölt le 2 független kódoló, akik klinikai szakpszichológus jelöltek, és nem ismerték a vizsgálat hipotéziseit vagy a létrehozott csoportokat. Lássuk az eredményeket. Az ANOVA vizsgálatokat minden esetben az életkor kontrollálásával végeztük el. A szorongás tekintetében szignifikánsan magasabb értéket értek el a vágyakozók, míg az elkerülés tekintetében nem kaptunk szignifikáns különbséget. Az ASQ 2 skáláján kaptunk szignifikáns eltérést, a kapcsolatok fontossága az én szempontjából skálán a vágyakozók értek el magasabb értéket, míg a függetlenség skálán a nem vágyók. Szignifikánsan elégedettebbek azok, akik nem vágynak párkapcsolatra. Független mintás T-próbával hasonlítottuk össze a védekezési stílus kérdőív különböző elhárító mechanizmusait. 4 esetben kaptunk szignifikáns különbséget, míg az érettebb szupresszió esetében a nem vágyók, addig az éretlenebb pseudoaltruizmus, projekció és szomatizáció esetében a vágyók értek el magasabb értéket. A TAT esetében a jelölt needekből és presszekből skálákat hoztunk létre, amelyek így az SPSS-ben összehasonlíthatóvá váltak független mintás T-próbával. Itt látható az, hogy a szexuális szükséglet, társas kapcsolati pressz és a gondozási pressz esetében is a vágyók értek el magasabb értéket. Mit jelentenek ezek az eredmények, hogyan tudjuk ezeket összefoglalni, értelmezni? 2 eltérő jellemzőkkel rendelkező csoport látszik kirajzolódni. A kapcsolatra vágyók magas szorongásértékkel és alacsony elégedettséggel rendelkeznek, a kapcsolatok fontossága szükségletként jelenik meg életükben. Ezt kiegészítik az éretlenebb védekező mechanizmusok és a projektív teszt történeteiben kiemelkedő szexuális szükségletek és gondozási és társas kapcsolati pressz. A közelség keresésére és a közelség keresése és a kapcsolódás szükséglete és a bizalom hiánya egyszerre van jelen ebben a csoportban. A valóságot eltorzító, éretlen elhárító mechanizmusok a mi eredményeink szerint is a bizonytalan kötődési típusokhoz kapcsolódnak. A TAT eredményei a szexuális szükségletekről megerősítik a kvalitatív kutatás kérdésfeltevését, amely szerint a kapcsolatra vágyakozás fontos szempont az egyedülálló nőket vizsgáló kutatásokban. Más szóval úgy is mondhatnánk, hogy a csoportosításunknak valódi differenciáló ereje van. A vágyakozás markerei tehát a kvalitatív és a kvantitatív eljárások eredményeiben is megjelentek, amik a megbízhatóságot erősítik. A gondozás és a társas kapcsolati kényszer különbségei tovább erősítik a közelség és az intimitás keresésére irányuló intrapszichés dinamikát. Ezzel szemben a nem vágyó csoportban a biztonságos kötődés markerei jelentek meg, és az autonómia központi szerepe látszik kirajzolódni. Az ehhez társuló magas elégedettségérték és az érett elhárító mechanizmusok erősítik meg a fenti feltételezéseket. A nem vágyakozók alacsony pontszámai a TAT szexuális szükséglet, gondozási és társas kapcsolati kényszer skáláin a kvantitatív kutatás függetlenség eredményeinek megbízhatóságát erősítik meg. Ahogyan említettem, az egyedülálló szinglinők létformáját, életét nem csupán tudományos érdeklődés övezi, megjelenése igen gyakori, azonban nélkülözi a tudományosság kritériumait, sokkal inkább sztereotípiákra támaszkodik. Visszatérnék a prezentációm elején említett definíciós nehézségre, amelynek oka talán éppen ez a sokszínűség lehet.
Az eddigi eredményeink arra utalnak, hogy valóban nem csak szemléletbeli, hanem fontos elméleti különbség is fellelhető az ellentmondásosan bemutatott csoportok között. Így viszont módszertanilag is fontos, akár a további kutatások tervezése szempontjából, hogy a megfelelő definíciók használata mentén gondolkodjunk. Mindezek alapján kutatásunk jelentősége abban rejlik, hogy nem homogén csoportként kezeli az egyedülálló nőket, hanem csoportosít, szabályozza az életkor bekerülési kritériumát, módszertanában ötvözi a kvalitatív és a kvantitatív kutatások előnyeit, és így nagy mintával dolgozik, amelyből objektív statisztikai adatok alapján von le következtetéseket, emellett a projektív eljárás segítségével vizsgálja az intrapszichés működést, így egy igen részletes és árnyalt képet adva a vizsgáltcsoportról, empirikus adatokkal megerősítve az eddigi elméleti munkák feltételezéseit a populáció diverzitásáról. Köszönöm a figyelmet!